nagyon dinamikus, modernnek mondható szerveződés a mi IT-nk. Ebbe beletartozik a projektkultúrától kezdve a ITIL szemlélet, és még sorolhatnám. Van egy ilyen vetülete is, hogy nálunk megvan ez a kultúra, ez a tudás. Az idei céloknál már megjelen nálunk az RPA, tehát a mesterséges intelligencia, hogy valamilyen robotizált működés az egyes területeinken, mint cél. Úgyhogy mi már idén ezzel konkrétan fogunk foglalkozni. Szeretettel üdvözlök mindenkit a mai PMO Klub podcastban. Én Sándor Zoltán vagyok, a Profexec Services ügyvezetője. Mai világunkban az információtechnológia egyre nagyobb méreteket ölt, és nagyon függővé teszi a különböző szervezeteket, vállalatokat, mert behálózza lényegében az adott egységeket. Éppen ezért úgy gondoltuk, hogy érdekes lehet a mai témánk, ami az IT szerepe a vállalati projektportfólióban, és vendégünk Gondolovics Miklós, ő a Richter Gedeon NRT-nek az IT projektmenedzsment iroda vezetője. Szeretettel üdvözöllek, Miklós, köszönöm, hogy eljöttél a beszélgetésre. Azt javaslom, hogy vágjunk is belé. Én is köszönöm a lehetőséget, és üdvözlöm a hallgatókat. Kezdjük szerintem onnan, hogy hogyan látjuk, hogy mi a IT szerepe a vállalatok életében, illetve hogyan változik ez az idők folyamán. Például, hogyha mondjuk a Richterre gondolunk, ugye egy nemzetközi gyógyszeripari vállalat, egy ilyen típusú cégnél te hogyan látod, milyen szerepet tölt be az IT projektiroda, illetve általánosságban az IT? Abszolút egy ilyen növekvő tendenciáról beszélünk, tehát nagy változás van szerintem elmúlt 5-7 évben tudnám ezt azonosítani. A mi IT-nk is elég nagy változáson ment keresztül itt az elmúlt 7 évben. Jelentős létszámnövelés volt, átstruktúrálás, stb. És tényleg azt látjuk, hogy ez a jelentős változás ez arra vonatkozik, hogy bár ugye gyógyszeripari cég és a fő profilunk a gyógyszergyártás, mégis az IT egyre inkább jelenik meg a vállalat életében, a vállalati projektek életében. Ez a változás ez így fel is gyorsult szerintem az elmúlt 2 évben. Azt tapasztaljuk, hogy most már olyan üzletinek mondott projektek vagy vállalati programoknál is számítanak a mi részvételünkre, bevonnak minket, akár ilyen indirekt módon, hogy mint szakértő vegyünk részt benne, akár úgy, hogy ténylegesen nekünk kell levezényelni, ami eddig nem volt jellemző. 1-2 példát tudok mondani, nekünk van egy beruházási, műszaki szolgáltatási területnek hívják, van egy beruházási igazgatóságunk, ők is sokkal inkább direktbe igénybe veszik most már az IT-t, a hálózatos tervezéseknél, akár az épületgépészettel kapcsolatban, tehát olyan dolgok jelennek meg, ugye, hogyha belegondolunk, végülis manapság már minden megoldás az egy IT rendszer, vagy valamilyen IT szoftverhez, vagy valamilyen IT eszközhöz köthető, és ezért lassan azt kell, hogy mondjam, hogy megkerülhetetlenek leszünk, tényleg mindenbe bevonnak minket. Szóval vannak ezek a beruházási projektek, programok, ebben nagyon jelentős a részvételünk. Ugye az épülettechnikában, épületgépészetben is sokkal inkább jönnek ezek a szoftveres megoldások. Tudnám említeni a Smart programot, hát szerintem nem nagy titok, hogy a Richter is SAP-t használ, és ugye nekünk is majd váltanunk kell HANA-ra. Jól tudom, 2027-ig van a jelenlegi rendszernek az érvényessége. Úgyhogy ez a Smart program is üzleti projektként indult, vagy üzleti programként indult a Richterben, de már most látszik az, hogy ez nagyon gyorsan egy IT programmá fog változni, nem is lehet másként. Persze az üzleti folyamatok kell, hogy mögötte megvalósuljanak, meg átalakuljanak, ahol szükséges, de maga a tényleges S/4HANA átállás az egy IT tevékenység lesz. Hogyan látod, hogy mikor kezdődött az, hogy ennyire begyűrűzött az IT a vállalati életbe, illetve mondjuk nagy különbség van egy 5 évvel ezelőtti állapot és egy mostani állapot között? Igen, abszolút. 5 évvel ezelőtt inkább ilyen szigetműködések voltak, minden igazgatóságnak meg volt saját IT területe, megvoltak azok a szakértő kollégák, azok a külsős partnerek, azok a rendszerek, akikkel ők ott dolgoztak az adott területen, mondjuk egy kutatási igazgatóság. Kevesen is volt ahhoz képest a Richter IT, hogy mondjuk ilyen szinten ezt a vállalati létszámot kiszolgálja. Úgyhogy amikor a Richternek az IT-ja fel lett úgymond bővítve és át struktúrálva, ITIL alapon működünk egyébként,
akkor már az összes ilyen IT jellegű igény hozzánk csatornázódott be. Tehát nem voltak ilyen kis sziget megoldások, hogy nem is tudtunk mondjuk valamiről, hanem az összes ilyen licenszel vagy rendszerrel kapcsolatos igény hozzánk gyűrűzött be. Mennyire látod úgy, hogy általában a vállalatoknál maga az üzleti portfólió külön válik az IT portfóliótól, vagy azt lehet mondani, hogy most már eléggé egybefonódtak ezek a két terület, vagy több terület? Egy-két céggel így kapcsolatban vagyok, már csak a PMO Klub kapcsán is, és ott is azt látom, hogy növekszik a szerepe. Csak egy példát említsek, az Audival volt egy benchmarkunk, ilyen PMO benchmarkunk, és ők is egyértelműen azt jelezték, hogy náluk is növekszik az IT szerepe, a létszámot kell növelniük, átstruktúrálniuk a működést, sokkal inkább elmenni ebbe a projektkultúrába, a projektiroda működésbe, hogy a vállalatnak megfeleljenek, pedig ugye az sem IT vezérelt vállalat, mint ahogy a Richter sem, és mégis nő a szerepük. És egy olyan programnak, projektnek, ami nem csak IT-ból áll, hanem mondjuk egy vállalati program, tehát IT vonzata is van, ott ki a kezdeményező az adott vállalati terület, és akkor abba csatlakozik be az IT, vagy ezek kívülről jönnek ezek a programok, amit mondjuk az IT generál, vagy ezt hogy lehet elképzelni? Igen, azért az még mindig megvan, és szerintem ez meg is fog maradni, hogy mi szolgáltatók vagyunk, nem ez a fő profil, nem mint egy HP-nál vagy egy IBM-nél, mi szolgáltatói vagyunk a Richter működésének. Tehát ezek a kezdeményezések, ezek nem tőlünk jönnek, hanem vagy board szinten meghozzák ezeket a döntéseket, vagy az adott igazgatóság, vagy egy jogszabályi változás miatt, vagy bármi, ami a gyógyszergyártással kapcsolatban létrejönnek ezek a kezdeményezések, létrejönnek ezek az igények, és ezek hozzánk csatornázódnak be. Amikor mondjuk elindul egy ilyen program vagy projekt, akkor ki a fő drivere, tehát maga az adott vállalati terület, vagy már inkább az IT kezd a drivere lenni ennek a projektnek, programnak? Mind a kettőre tudok példát mondani. Vannak olyan üzleti területek, akik aktívak ezeknek a programoknak a drive-olásában, és ők akkor megtartják ezt a szerepet, és az IT egy partner ezekben a programokban, de vannak olyan területek, például a security, ami egyértelműen egy IT, tehát hogy mondjam, nem mi kezdeményeztük, hogy legyen, hanem ugye ez egy felsővezetői igény volt, hogy igenis erősítsük a security-t, a kiberbiztonságot, de onnantól kezdve, hogy erre meglett az igény, headcount, stb., onnantól kezdve már abszolút egy IT-driven működés, ez a security a vállalaton belül. Tehát mi adjuk a képzéseket, a szabályzatokat, stb. Például említetted a Smart programot, a HANA bevezetést, ott hogy néz ki ez a helyzet? Tehát ott inkább IT-driven? Ott még üzleti, de én úgy gondolom, hogy maximum 2 éven belül erősen IT lesz. Ugye ott még egy ilyen előkészítési pre-assessment fázisban van ez a történet, tehát nagyon át kell gondolnunk a működésünknek egy esetleges változtatását, hol módosítsunk az SAP rendszeren, mit, hol, hogyan alakítsunk át. Szóval most még az üzlet dolgozik rajta nagyon sokat, ők is drive-olják, de onnantól kezdve, hogy a megvalósításra fordulunk, onnantól kezdve már IT vezérelt lesz. Tehát lényegében az előkészítésnél még a vállalati terület, és akkor a megvalósításnál veszi át az IT a szerepet. És egy kicsit, hogyha a projektmenedzsment, a projektmenedzser szerepéről beszélünk, tehát az ITPM-nek a szerepe, lehet azt mondani, hogy változik a évek során, mondjuk így, ahogy az IT nagyobb szerepet tölt be, változik az ITPM szerepe is egy ilyen programban, projektben? Igen, egyértelműen azt tudom mondani, hogy igen. Még egy olyan 4 évvel ezelőtt azt tudom mondani, hogy ilyen duális működés volt, tehát úgy működött nálunk mondjuk a projektmenedzsment az IT-n, hogy volt egy ITPM, az ITPM felelt tisztán az IT-s feladatokért, a vendornak a leszállítása, az eszközöknek a beszerzése, stb. Míg az üzleti oldalon is volt egy üzleti felelős vagy üzleti PM, aki meg az üzleti területért felelt, hogy dokumentációk legyenek jóváhagyva, a tesztelés legyen kontrollálva, stb. Egyre inkább afelé tolódunk el, hogy az üzleti terület igényt tart arra az IT, PM vagy projektkultúra működésre, ami nálunk van, és nem is igazán van az üzleti oldalon üzleti PM. Nálunk meg ugye dedikáltan vannak IT PM-ek, nagyon sokszor egy üzleti felelős az egy helyi senior szakértő, egy doktor, egy kutató, stb. Tehát ő érti azt a területet, viszont nem biztos, hogy hatékonyan tudná az üzleti oldalon a projektet menedzselni, mert nincs meg hozzá ez a projektkultúra
szemlélete, vagy akár a képzettsége sem, és ezért az IT-t meg nagyon igénylik, hogy kontrollálja ezt, szervezze ott az üzletnél a munkát, számonkérés, ütemezés, feladatok betartása, stb. És akkor ez azt is jelenti, hogy mondjuk egy mostani ITPM projektvezető, aki egy ilyen nagy projektet vezet, neki a kvalitásainak másnak kell lenniük, mint 5 évvel ezelőtt, tehát akár stakeholder management, kockázatmenedzsment, lehet azt mondani, hogy a szenioritása magasabb kell legyen? Nálunk általános PM működés van, tehát ez azt jelenti, hogy az ITPM az a standard projektmenedzsmentért felel, neki nem kell elmélyülni az adott üzleti területnek a megértésében. Persze nagyon hasznos, hogyha igen, és amikor PM-et allokálok egy projektre, akkor ezt így mindig figyelembe is veszem, hogy ő az elmúlt években mondjuk dolgozott azzal az igazgatósággal, vagy azokkal a rendszerekkel, de ez nem feltétel. Van egy core team, ugye business analysztjaink vannak, van mérnök, vagy tesztanaliszt, aki segíti a PM munkáját. Business analisztek egyébként már inkább igazgatóságokra vannak dedikálva, ők a nagy kulcs, vagy ők a nagy segítség, meg hát persze a vendorok, akik az üzleti értéket, vagy az üzleti tudást mellé teszik, a PM koordinál. Ő az általános folyamatok betartásáért és a projektnek a leszállításáért felel. Szóval ilyen szempontból én úgy gondolom, hogy a PM-nek nem kellett változnia, viszont a felhatalmazás, vagy annak az elérése, ezt akár soft skill-ekkel, az erős, arra erős az igény, hogy tényleg a PM el tudja fogadtatni magát az üzleti oldalon, mert ugye ott nincsen, tehát egy mátrix működés van, nincsen egy alá-fölé rendeltségi viszony, és a PM-nek el kell érnie azt, hogy igenis a csapat egy irányba nézzen, és amikor kell, akkor jöjjenek és beletegyék a munkát. Ilyen szempontból fejlődniük kellett. Gondolom, hogyha nem is kell annyira ismerni az üzleti területet, de hogy az adott üzleti stakeholderekkel tudjon kommunikálni, ehhez, hogy te is mondtad, a soft skill-ek megléte, meg a kommunikációs készségnek elég erősnek kell lennie. Igen, ez abszolút így van. Ráadásul egyre inkább megyünk a külföldi irányba. Ugye 2 eset van, ahol megjelenhet mondjuk, hogy angol nyelven zajlik a projekt. Az egyik az, amikor olyan vállalati iparági standard megoldást választunk az adott projektnél vagy programnál, aminek a vendora mondjuk egy amerikai vagy egy német gyártó vagy szállító. Ilyen esetben a projekt nyelve akkor ugye angol lesz, és akkor a teljes csapattal is angolul megy a kommunikáció. A másik ilyen eset, amikor a leányvállalatainkkal működünk együtt, ez egyre inkább jelen van. Ilyenkor is ugye angol nyelven zajlik a projekt, tehát a PM-eknek arra is most egyre inkább oda kell figyelni, vagy fejlődni, hogy legalább angol nyelven profin tudjon projektet menedzselni. És akkor gondolom, hogy akár a kulturális különbségekre is, tehát hogy lehet, hogy nem ugyanazt értik egy más országban ugyanazon, mint mi. Pontosan. Egészen más mondjuk egy franciaországi irodával együttműködni, vagy a lengyel irodával, vagy a román irodával, vagy gyárral. Ráadásul időzónák is be tudnak játszani. Pont volt egy ilyen globál ADL nevezésű projektünk, ahol már azért nagyon kellett az időzónákkal játszani, tehát ott Venezuelával voltunk együttműködésben, meg Chilével, és akkor arra is oda kellett ugye a PM-nek figyelnie. Lehet olyat mondani, hogy az ITPM-nek valamilyen speciális kvalitásokkal kell rendelkezni egy nem ITPM-mel szemben, vagy egy nem ITPM működéssel szemben? Hogyha ilyen szakértelmet nézek, akkor nyilván az hasznos, hogyha ért mondjuk a hálózathoz, vagy egy rendszerfejlesztéshez, hasznos lehet egy vendorral való egyeztetésnél, vagy akár a belső társterülettel kapcsolatban. De szerintem nem ez a fő, ami őket úgy kitünteti, vagy egy kicsit különböző, hanem inkább az, hogy megérteni a szervezeti működésünket, és a projektet úgy menedzselni, hogy ebbe a szervezeti működésbe bele tudjon ez illeszkedni. Tehát az látszik, és évek óta ezt tapasztaljuk, hogy nem lehet ezt ilyen vaskalaposan meg, hogy így neki megyünk akár az üzletnek, vagy akár a vendornak, valahogy ezt kicsit olyan simábban kell, valahogy olyan flexibilisebben kell kezelni az egészet, akár a szponzorokat, akár az üzleti területet, akár a vendort, és az nagyon fontos, hogy megértse ezt a működést. Amikor hozzánk jön egy ITPM, én azt szoktam mondani, hogy nagyjából egy év, mire tényleg azt lehet mondani, hogy ő most stabilan el tud vinni egy projektet. Tudom, hogy ez nagyon hosszú idő, és mi mindent megteszünk oktatással, tudásanyagokkal, automatizált PPM túllal, meg mindent a kezükbe adunk, hogy csökkentsük ezt az időt, de mégis annyira
komplex folyamataink vannak, és annyira nagy a szervezet, és sokrétű, hogy körülbelül 1 év kell egy PM-nek, mire úgy megérti ezt a működést, és bele tud illeszkedni. De ha megértette, és soft skill-jeivel ezt jól tudja elmenedzselni, akkor fog tudni sikereket elérni. És ahogy mondod, a soft skill-ek nagyon fontosak, tehát azt én is úgy látom, hogy hiába vannak meg a folyamatok, meg minden lerögzítve, hogy te mondtad, rugalmasan, illeszkedve célszerű kezelni a projektet, figyelembe véve a stakeholdereknek az igényeit, különböző embereknek a működését, ahhoz, hogy motiváció is meglegyen, stb. A PM-et milyen fázisában, arról beszéltünk, hogy általában az IT-t bevonjátok az elején, és akkor majd a megvalósításnál veszi át a driving szerepet, de magát a projektmenedzsert milyen fázisában vonják, vagy vonjátok be az adott projektbe, hogyha egy nagyobb vállalati projektről van szó? Már egyből az elején, korábban ebből volt kihívás, és ezért változtattunk ezen, hogy sokszor úgy indultak el a projektek, hogy már a beszerzési szakasz lezajlott, és a PM gyakorlatilag egy ilyen kész feladatot kapott, hogy melyik vendorral és mikorra szállítsa le, milyen büdzséből azt az adott projektet. Úgyhogy ezért mi előrébb hoztuk ezt a csúszkát, tehát mi már a tender szakasz, az RFP szakasz elejétől bevonjuk a PM-eket. Magát a tendert is ő vezényli végig, részt vesz az ajánlatok kiértékelésében, a döntéshozatalban, stb. Tehát amikor már indul a projekt, akkor ő pontosan tudja, hogy kivel fog együtt dolgozni, mire számíthat, milyen büdzséje lesz annak a projektnek. Ezt megelőzően van egy üzleti igényfelmérés és üzleti igénybegyűjtési csapatunk. Most próbáltam a magyar fordítását elmondani, hogy adaptív business partnernek hívják őket. Ők gyűjtik be az igazgatóságokról ezeket az igényeket. Gyakorlatilag ők ilyen key account managerként funkcionálnak az igazgatóságokon, egészen szponzor szintig kommunikálnak, és ők hozzák be ezeket a demandokat hozzánk, és akkor onnan kerül a PM-ekhez. És gondolom, így ez azt is segíti, hogyha a legelején vannak bevonva, hogy mondjuk a kockázatmenedzsmentje egy programnak jobban ki van dolgozva, mint hogyha megkap egy kész projektet, amit csak meg kellene valósítani. Igen, pontosan, tehát mi már az elején felhívjuk, akár már a tender során azokra a figyelmet, hogy akár a tapasztalatainkból miért nem fog ez így működni, miért kellene máshogy csinálni, miért nem érdemes azt az ajánlatot választani, vagy azt a beszállítót választani, vagy hogyha őket választjuk, akkor majd mire kell figyelni. Tehát ezeket a tapasztalatainkat próbáljuk már az elején beépíteni. Maga a projektnek a levezénylése, meg a riportálása, a projekt governance toolok használata, az hogyan szokott ez történni? Tehát van minden vállalati területnek egy toolsetje, projekt governance folyamata, vagy gondolom az IT-ban van, mert általában fejlettebb szokott lenni. Az IT folyamatokat használjátok. Ez hogyan történik nálatok? Én is úgy gondolom, és nem hazabeszélés, hanem így inkább a tapasztalat miatt mondom, hogy az IT-nak a szervezettsége, hogy az IT a többi igazgatósághoz képest egy viszonylag friss vagy fiatal szervezetnek mondható, mondjuk összehasonlítva egy kutatásfejlesztéssel, akár itt a Richteren, és azon belül is volt egy nagy megújulás itt a 17-es, 18-as évben, ezért egy nagyon dinamikus, modernnek mondható szerveződés a mi IT-nk. Ebbe beletartozik a projektkultúrától kezdve a ITIL szemlélet, és még sorolhatnám. Van egy ilyen vetülete is, hogy nálunk megvan ez a kultúra, ez a tudás. A másik, hogy ezzel szemben az üzleti területeken meg sokszor azt tapasztaljuk, hogy nincsen, bármennyire is régebbi a szervezet, valahogy nem alakult ki ilyen fejletten, és amikor ugye a projektek során kapcsolódunk hozzájuk, vagy meglátják, hogy mi hogyan dolgozunk, hogyan működünk, akkor úgy igényt tartanak rá, tehát úgy meglepődnek, meg tetszik is nekik, és jönnek, hogy volt már olyan is, nem is egy, hogy ők is szeretnének így működni, és egyébként akkor segítünk ebben is, hogy valami hasonló rendszerben működést adjunk nekik, vagy ezen apropóból kezdik el a saját szervezetüket fejleszteni, ilyet is tapasztaltunk, de ami biztos, hogy igényt tartanak rá a projektek során. És ahogy említetted te is, PPM tool, nekünk is van, körülbelül 5 éve vezettük be, azóta tökéletesítgetjük, gyakorlatilag ez adja a keretét a PM-ek működésének. Ez meg aztán még ritkább, ahol üzleti területen találkozunk, tehát a task szemlélet, mondjuk az, hogy esetleg timelogolni, számon kérni, határidőt tartani, eszkalációt felvenni, vagy kockázatot azonosítani, ez azért nincs olyan érettségi szinten, mint az IT-n. És amikor ugye mi hozzuk ezt a PM
meg a PPM2 keretében, akkor látják, hogy ezt így is lehetne csinálni, és mennyivel hatékonyabb ez a működés. Emlékszem, a PMO klubon volt szó, hogy milyen túlt használtok, a Jira-t használjátok, hogyha jól emlékszem. Úgy gondolom, hogy ti magyarországi viszonylatban is előre haladott állapotban vagytok a Project Governance kapcsán, ez volt a benyomásom akkor, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy a nem IT területhez képest is. A kérdésem még, ami így felmerül bennem, hogy az nagyon szuper, meg jól hangzik, hogy nyitottság van. Ez ilyen nagyon természetes nyitottság, vagy nagyon kell a felső vezetés támogatása, hogy ez a projektkultúra beivódjon úgymond a vállalat részébe, ez hogyan működik? Igen, én úgy gondolom, hogy a felsővezetői támogatás az ide nagyon kell, és szerencsére megvan. Legalábbis mi úgy érezzük az IT-n, hogy ezt a fajta szemléletet, ahogy mi működünk, ahogy mi szerveződünk, azt a felsővezetés támogatja, és lehet, hogy ezért van ilyen nyitottság, vagy ilyen befogadókészség az üzleti területeknél, vagy pusztán csak azért, mert látják, hogy működik és hatékony tud lenni. De tényleg most pont az elmúlt 1-2 hónapban több üzleti terület is keresett minket, hogy mi is szeretnénk legalább valami alaptaskmenedzsmentet használni, erre igénybe vennék a Jirát. Mint projektmenedzsment metodológia valamilyen ilyen fő csapásirányt használtok, mondjuk PMI, Prince, vagy ilyen ismertebbet, vagy teljesen saját Richteren belüli metodológia? Hát én azt mondanám, hogy leginkább a Prince-re hasonlít, de ez egy elég erős Richter-specifikus metodológia vagy módszertan, amit mi kialakítottunk. Elemeket, tehát igazából a PMI-ból is, a Prince-ből is, a Lean-ből is, tehát azokat az elemeket szedtük össze, ami leghatékonyabb a mi működésünkre, innen mondjuk a risk managementet, onnan az eszkaláció managementet, és ettől lett egy ilyen hatékony hibrid működésünk. Egyébként 90%-ban vízesés alapon működünk, tehát az a vezérlőelv, már csak a gyógyszergyártás miatt is, ugye itt a GXP szabványoknak meg kell felelni, és emiatt nagyon erős dokumentáltság van a projektjeinkben, nem is lehetne máshogy. Nagyon kevés ilyen iteratív projektet tudunk megvalósítani, mert legalábbis ezt az agilis működést, ez csak az analízis implementáció szakaszban tudunk ilyen ciklusokat futtatni. Az UAT és a Go Live az mindig egy ilyen nagy Big Bang-el megy végig. Ez, ahogy te is mondtad, függ az adott vállalatnak a projekttípusától, hogy milyen módszert lehet használni. Viszont az nekem nagyon szimpatikus, hogy kiválasztani metodológiákból azt, ami a legjobban illeszkedik, mert úgy gondolom, hogy egy adott metodológia hasznos, csak illeszteni kell az adott vállalatra, tehát ne csak papírt gyűjtsünk, úgymond, meg folyamatokat, hanem ténylegesen segíteni a működést. Maga az erőforrás menedzsment, mert még azt tapasztalom, az szokott lenni úgymond egy kihívás, hogyha mondjuk nem csak IT projektekről van szó, hanem vállalati projektekről, hogy hogyan csináljátok ezt az erőforrásmenedzsmentet. Tehát egyrészt van egy olyan, hogy erőforrásgazda, hogy vonjátok be a vállalati területet, az IT területet, hogy történik a kommunikáció a két terület között. Szokott-e ez problémát jelenteni magát, vagy kihívást az erőforrásmenedzsment? IT-s erőforrással én úgy gondolom, hogy így az évek során már elég jól beskáláztuk, hogy mi az áteresztő képességünk. Gondolok itt akár arra a főosztályra, ahol én dolgozok, ahol a projektmenedzserek, projektiroda van, de van ugye üzemeltetésünk, több területünk. Nagyjából az évek alatt ez így kialakult, hogy ezzel a létszámmal, ezzel a tudástömeggel mi az áteresztő képesség éves szinten, amit le tudunk szállítani. Én úgy gondolom, hogy az IT erőforrás az nem az a szűk keresztmetszet, mert meg tudjuk mondani már évelején, hogy ennyit fogunk tudni leszállítani. Az üzleti oldalon, vendor oldalon is persze van, hogy megjelenik ez a probléma, ha nem találjuk arra a megoldásra megfelelő beszállítót, vagy ha megtaláljuk, és aztán nem szállít időben, de nyilván ez mindenhol megjelenik, hogy a vendorral tud gond lenni. Az üzleti oldal nehéz, mert ugye az üzleti oldalnak ott van ez a masszív BAU működése, a kutatók kutatnak, a gazdasági igazgatóság negyedéves zárást csinál, és még sorolhatnám. Az, hogy őket rábírni egy ilyen projekt működésre, hogy most akkor dokumentációt véleményezzél, teszteljél, írd alá a dokumentumokat, fogadd el az adott release-t, amit kaptál, stb. Amellett is, hogy egyébként kultúrában nekik még ehhez igazodni kell, nincs rá ideje, és nagyon sokszor ugye ez jön vissza, auditok vannak nálunk folyamatosan, ogyéi, orosz hatóság, stb., hogy nem érnek rá ezzel foglalkozni.
Viszont a projektet meg ugye bevállaltuk egy határidővel, mondom még egyszer, az IT erőforrás általában rendben van és ott van, és őket kell vadászni. Szóval nagyon jó a kérdés. Erre azt szoktuk, az a bevett megoldásunk, hogy a projekt elején akár a vendor segítségével, de legalábbis a core teammel arra az adott szkópra megpróbáljuk megbecsülni, hogy mi az az erőforrás mennyiség, és milyen intervallumra, ami az üzleti területtől kell. És akkor ezt a projekt elején, projekt alapításnál, kick-off meetingnél bevisszük a szponzorokhoz, kitesszük, hogy erre lenne szükség, és kérjük az allokálást, kérjük a jóváhagyását az erőforrásnak. És én azt látom, hogy ebben is egy pozitív változás van, mert évekkel ezelőtt azért még előfordult, hogy ugyanaz az igazgatóság nagyjából ugyanattól az üzleti körtől, mármint a saját üzleti körétől 6 projektet is elvárt, úgymond, tehát benyújtotta hozzánk az igényt, hogy ezt a 6 projektet szeretné indítani abban az évben, ugyanarra az erőforrás mennyiségre. És ebben egy pozitív változást látok, hogy most már jóval átgondoltabban csinálják ezt, és mondjuk éves szinten csak 2 projektet indítanak, azt is elosztva, hogy mondjuk első fél év, meg második fél év, mert rájöttek arra, hogy igazából nem az IT miatt nem megy, sok esetben nem az IT miatt nem, hanem nekik nem lesz rá idejük vele foglalkozni, már pedig ők megkerülhetetlenek ebben, hiszen nekik szállítjuk a rendszert. Maga az erőforrás menedzsmentet miután allokálódtak úgymond az erőforrások, maga az IT projektmenedzser, aki úgymond vezeti ezt az erőforrás menedzsmentet, tehát kommunikál a stakeholderekkel, az erőforrás gazdákkal. Gondolom, hogy lehet olyan, hogy az elején allokált erőforrás valami miatt kiesik, vagy valami helyzet változik, akkor ő menedzseli le ezt a változást, vagy hogyan érdemes ezt elképzelni? Igen, a PM-nek a feladata az, hogy ezt kontrollálja, folyamatosan trackelje, és hogyha bárhol probléma van, akkor ilyen eszkaláció van, egy eszkalációs folyamatunk, tudjuk jelezni a projektekben, és akkor keressünk rá megoldást, vagy ugye legrosszabb esetben a stakeholderek tudomásul veszik ennek a tényét, és akkor el kell tolnunk a projektnek a határidejét. És maga a szponzor az ilyen nagyobb vállalati projekteknél honnan kerül ki? Tehát az IT-ból, vagy a felső menedzsmentből, vagy projektje válogatja? Én azt tudom mondani, hogy az IT projekteknél elég magas szintű szponzorship van, tehát ugye mi oldalunkról a szponzor mindig a CIO, nem is tudom, a teljes portfóliónak szerintem nagyon elenyésző százalék olyan, ahol nem ő a szponzor. Az üzleti területek oldaláról meg nagyon sok esetben igazgatók, tehát az egyes igazgatóságoknak a vezetői. Ott is kevés olyan projektet tudok mondani, ahol middle management szintű szponzorok vannak, szóval ugye a Richternek van egy vállalati stratégiája is, 2028-ig van most az aktív stratégia, és az egész működésünk olyan, ez is felsővezetői igény, hogy ami egyébként én úgy gondolom, hogy tényleg egy jó irány, és nagyon hatékony tud lenni, hogy a stratégiának megfelelő projekteket indítjuk, és a stratégiának megfelelő projekteket kell támogatni. És pont emiatt, hogy az üzleti oldalon is magas a szponzoroknak a szintje, ők tényleg olyan projekteket adnak, és olyanokat a saját jelenlétükkel olyanokat támogatnak, ami hozzásegíti a stratégiát, hogy hatékony legyen, és elérjük a 28-as célokat. És egy szponzora van egy projektnek, mondjuk a vállalati és IT része is van, akkor is egy szponzora van, vagy 2 szponzor? Az előbb említetted, hogy az IT projektnek a CIO a szponzor, ez azt is jelenti, hogy 2 szponzor is tud lenni? 2 van, szinte mindig 2 van, inkább olyat tudok mondani, ahol több van. Tehát vannak olyan átfogó projektjeink, amik igazgatóságokon átívelnek, és ilyenkor akár 4-5 igazgatóság is lehet egy ilyen nagyon nagy platformbevezetésnél, plusz az IT. De a standard az az üzlet, szponzor, és van egy IT szponzor. Ez a legstandardebb működés, de mondom, vannak komplexebbek, ahol 3-4-en is lehetnek. Gondolom akkor ezen a szinten is elég fontos az, hogy milyen a kommunikáció akár a szponzorok között, hogy lényegében ugyanabba az irányba menjen a projekt. Abszolút a legfontosabb, szerintem a PM-jeinknek az egyik legnagyobb kihívása, ugye PFB-ket szoktunk tartani, projektfelügyelő bizottsági ülést, ahol a szponzorok is ott vannak, ezek időszakosak, vagy esetiek, attól függ, hogy alakul a projekt, és a PM-eknél ez egy, hogy is mondjam, ők azért ettől rendszeresen szoktak fázni ettől az eseménytől, mert tudják, hogy itt aztán olyan kérdések lesznek feltétlenül. Jó kérdéseket szoktak egyébként az üzleti oldalról feltenni ilyenkor, tényleg felkészítik magukat, vagy a csapatuk felkészíti a szponzort.
Szóval ezek nem olyan jellegű PFB-k, hogy jó, és akkor menjünk tovább, és olyan prezentációt kell neki készíteni, ami a lényeget megfogja, ott vannak a döntési pontok, és tényleg hatékonyan egy 40 percben, vagy egy fél órában ugye kevés ideje van mindenkinek, meg tudjuk hozni a megfelelő döntést. Hát ezeket mondjuk mi szoktuk véleményezni így IT-n belül, mielőtt a PFB-re engedjük, de ez az egyik legnagyobb feladatuk. Tapasztalatom szerint a maga vállalati stratégia elég erőteljes hatással van az IT stratégiára és az IT projektportfólióra. Nálatok ez hogyan történik? Tehát itt említetted röviden a vállalati stratégiát. Ez például hány évre terveztek vállalati stratégiát? Lehet, hogy erről is volt szó magáról az évszámról, illetve hogy ez a vállalati stratégia hogyan gyűrűződik le IT stratégiává, ebből hogyan születnek meg a projektek, és amikor a projektek megszülettek, maga a portfólió, akkor, hogyha a prioritás változik, akkor ezt hogyan kezelitek az év során? A vállalati stratégiánk 8 éves, tehát 8 éves etapokba tervezzük, igen, már elkezdtük a következő 8 éves tervezni, mostan ez 2028-ig tart. Korábban 6 stratégiai pillérünk volt, ugye nem meglepő módon a stratégiánk az a gyógyszergyártáshoz igazodik. Most ezt konszolidáltuk 4 pillérbe, ugye az egyik fő portfólió elemünk a nőgyógyászati portfólió, van a központi idegrendszer, a generikus medicina, tehát ezek a gyógyszertárban kapható normális készítmények és a biotechnológia. Ezek a fő csapás irányunk, ezek a fő pillérjeink, és ugye ez a vállalati stratégia van lebontva az igazgatóságnak, hogy ki ezen belül miért felel. Például az IT-n ez úgy jelenik meg, hogy mondjuk a nőgyógyászati portfólió kapcsán van valamilyen termékfejlesztés, valamilyen termékbevezetés, annak van egy szoftver vonzata, akkor ugye nálunk abból egy IT-s projekt fog megjelenni, ami azt a stratégiai pillért támogatja. Erre egyébként a PPM Toolban is kialakítottunk ilyen keretet, tehát amikor a demand megjelenik, akkor ott ilyen legördülős menüből ki lehet válaszolni, hogy ez most melyik stratégiai pillérhez tartozik. Ez kalkulál egy rangsort a demandok között, hogy ez most fontosabb, mint ez egyik igazgatóságon belül egy osztálynak a saját magánigénye, ami nem a vállalati stratégiához tartozik, csak ő nála jelent meg, mert a tavalyi évben történt valami olyan változás. Mondok egy konkrét példát, ha valamelyik raktárunkba Wi-Fi lefedettséget kell fejleszteni, mert nem olyan erős ott a jel. Ez nem biztos, hogy közvetlenül kapcsolódik a vállalati stratégiához. Lehet, hogy egy pillérelem megjelenik, hogy a termelés gyorsítása, és akkor, hogy a raktár működése az így hatékonyabb lenne, de nem egy ilyen fő momentum. Úgyhogy például a Smart, a folyamatainknak a hatékonyabbá tétele kapcsán is csak bizonyos stratégiai pontszámot kapott, mert bár nagyon fontos program, de mégsem egy az egyben kötődik a stratégiai pillérekhez, sokkal magasabb értéket fog kapni egy olyan pont, ami mondjuk a biotechnológiai fejlesztéshez kapcsolódik. És akkor hozzánk is így jönnek be rangsorolva ezek a demandok, és ennek megfelelően priorizáljuk őket mi is, tehát heti szinten tartunk ilyen státuszokat a kiemeltebb projektekről, egy az egyben azok vannak a kiemelt projektek között, amik ezek a stratégiai pillérekhez kapcsolódnak. Lényegében változhat akár a stratégiai projekteknek a prioritása az év során, vagy lehet olyan projekt, ami kiesik egy adott évben, és bejön helyette más? A stratégiai szinten ez elég ritka, előfordulhat persze, de elég ritka, tehát nagyjából amit éves szinten mi évre tervezünk, és éves programbordokon döntjük el, hogy mi lesz a következő évi leszállítandó portfólió mennyiség. Ebben a stratégiai projektek azok kevéssé változnak éven belül. De magának a portfóliónak az összetétele azért az szokott változni. Van, hogy kiesnek menet közben projektek, mert mondjuk az üzletnek nincs erőforrás abban az évben foglalkozni vele, és bekerülnek olyanok, amikről meg mondjuk nem volt szó az évnek a megtervezésénél. Ilyenkor azt az áteresztő képességet, hogy azt tudjuk tartani, ezt úgy próbáljuk védeni, hogy mindig, ami bejön új igény, azt visszavisszük az üzleti területnek, hogy mondd meg, hogy mi az, amit viszont cserébe nem indítunk el a tavalyi listádból. Tehát mindig egy ilyen csere megoldást viszünk, és nem az, hogy oké, akkor ezeket is bevesszük meg, még az összes tavalyit is, mert hát nyilván akkor nem érnénk oda. Igen, mert hogy figyelembe kell vennétek a kapacitásokat. Így van, igen. Beszéltünk az IT szerepéről a múltban, a jelenben. Arra lennék kíváncsi, hogy hogyan látod a jövőben, tehát hogy lehet-e olyat mondani, hogy ez a trend folytatódik, egyre jobban nagyobb szerepet kap az IT,
hogyan látod az újabb technológiák megjelenését, mondjuk nagyon felkapott lett a mesterséges intelligencia, ennek a térhódítását. Nagyon jó pont mondod a mesterséges intelligenciát, mert az idei évben ugye meg volt évelején nekünk is a vezetői ilyen évindítunk, és ott kitűztük az idei célokat, és az idei céloknál már megjelent nálunk az RPA, tehát a mesterséges intelligencia, hogy valamilyen robotizált működés az egyes területeinken, mint cél. Úgyhogy mi már idén ezzel konkrétan fogunk foglalkozni, akár a PPM toolunknál, hogy tudnánk automatizálni valamilyen RPA toollal a működésünket, vagy hatékonyabbá tenni. Hát a jövő, én szerintem ez a tendencia, ez folyamatosan nőni fog, és egyre inkább ebbe az irányba fogunk elmenni. Az előbb említett cybersecurity miatt, az, hogy egyre inkább a rendszerek, akár az AI toolok határozzák majd meg a mindennapi működést, és szerintem az üzlet is fel fog hozzá zárkózni. Azt nem mondom, hogy miattunk zárkózik föl, vagy mi segítjük őket fölzárkózni, de a projektek miatt ők is fölismerték, hogy nekik is így változniuk kell, és meg kell újulni, vagy modernizálódni. Nekik is megvannak a saját szakértői területükön belül, hogy kiforják magukat, legyenek. Most egyébként egyre több projektiroda az elmúlt években így létrejöttek a projektirodák a vállalaton belül. Amikor én oda kerültem, akkor 6 évvel ezelőtt, akkor még csak szerintem 2 projektiroda működött, az akkor létrejövő IT is, és egy másik a kutatáson, és azóta folyamatosan jönnek szépen ezek létre, tehát ők fejlődnek ebben a kultúrában, de hát az IT szerepe itt a rendszerek miatt, főleg a rendszerek miatt lesz megkerülhetetlen szerintem. Most már, hogyha beszéltünk a mesterséges intelligenciáról, értem, hogy ez a toolokban is már meg tud jelenni, mint következő lépés, vagy terv, vagy akár mostani. De úgy általában a projektmenedzsmentben is, tehát mondjuk akár ilyen task management, vagy el lehet képzelni, pontosabban te, hogy látod, hogy nálatok azt el lehet képzelni, hogy különböző projektmenedzsment feladatokra bevonjátok a mesterséges intelligenciát? Idénre, mint célfeladat, ez ki van írva, hogy ezt vizsgáljuk meg, hogy hol tudnánk jól használni. Én úgy gondolom, hogy a PPM toolnál, tehát a projektmenedzsment működésnél nagyon jól tudnánk használni. Nekünk alapból olyan a rendszerünk, még a mesterséges intelligencia előtt, hogy automatikusan generálja le a taskot. Tehát amikor elindítunk egy projektet, megvan a projektnek az adott típusa, a Jira az automatikusan legenerál egy tucat taskot, sőt több mint egy tucat taskot, hogy mit kell elvégezni abban az adott projektben, így segíti a minőségbiztosítás. Ez egy ilyen kis automatizáció, erre én úgy gondolom, hogy az AI az többre lesz képes, lehet, hogy be fog tudni azonosítani kockázatokat, vagy olyan kimutatásokat hozni, hogy már itt, ha ezt nem csináljuk meg, akkor milyen csúszásokat szenved el a projekt, ami hasznos lesz, ezt idén fogjuk vizsgálni, hogy hol tudjuk kamatoztatni. Köszönöm szépen, Miklós, hogy eljöttél. Szerintem nagyon érdekes témáról beszéltünk. Úgy gondolom én is, hogy az IT-nek egyre jobban növekvő szerepe van a vállalati életben, illetve nagyon érdekesnek találom azt, hogy hogyan hangolni össze a vállalat különböző részeinek a működését az IT-val, a szponzor szerepét, az IT projektvezető szerepét. Én nagyon hasznosnak gondolom, bízom benne, hogy a hallgatóink is. Úgyhogy még egyszer köszönöm, hogy eljöttél beszélgetni. Én is köszönöm a lehetőséget. Köszönjük, hogy velünk voltál a PMO Klub podcast adásában. Ha szeretnél további projektportfólió PMO jellegű beszélgetést hallgatni, vagy aktívan megosztani tapasztalataidat, tagja lenni egy erős szakmai klubnak, lépj be a PMO Klub csoportjába, amit LinkedIn-en és a Profexec oldalán, pontosabban a pmoklub.profexec.com-on találsz, de a leírásban is megtalálod a linket hozzájuk. Hamarosan pedig újra jelentkezünk egy újabb adással. Ne maradj le, iratkozz fel kedvenc podcast lejátszódon műsorunkra. A műsorvezető Sándor Zoltán ezzel megköszöni szíves figyelmed a mielőbbi viszonthallásra.